Közeledik a húsvét, a bőt vége, a nagy lakomák, s persze a sonkavásárlás időszaka. A legtöbb családban ez a csemege az ünnepi asztal dísze, ezért nem mindegy, hogy milyen minőségű sonkát vásárolunk. Sonkák két fő típusba sorolhatóak. Eljárások szerint az egyik a hagyományos eljárással, sózással, füstöléssel tartósított sonkák. Ezek itt a háttérben is láthatóak, ezek a mangalica paraszt sonkák. Ezek csak só hozzáadásával lettek tartósítva. 5-10 hét sózás után, ugye ez a sonka méretétől függően, hogy a sonkát átjárja a só, utána következik egy egyhetes hideg füstölés, és akkor éri el végleges tartóságát egy paraszt sonka. A paraszt sonkáról azt kell tudni, hogy a füstölés után akár egy évig, vagy másfél évig is megőrzi a minőségét. Ezt fogyaszthatjuk főzve is, de nyersen is, vékonyra szeletelve, mint ahogy az olaszok vagy a spanyolok fogyasztják. A nagy áruházakban kapható fóliázott sonkák szinte kivétel nélkül lapockából és nem combból készülnek. Ráadásul a magyar törvényeknek és a nagyüzemi eljárásnak köszönhetően 1 kg húsból 1,3-1,5 kg sonka lesz, mivel vizet és adalékanyagokat adnak a húshoz. Azaz, míg a hagyományos eljárásra készült húsvéti sonka készítési folyamat során veszít a súlyából, és mindössze pár százalék vizet tartalmaz, addig a nagyobb boltok polcain lévő hús súlya nő, és akár a fele is víz lehet. Ezek általában a szupermarketekben meg henteseknél található olcsóbb kategóriájú sonkák, ezek legfőképpen kisebb darabolt sonkák és kötözött sonkák. Itt a tartósítás egy pászlé bejutatásával történik, és ennél az eljárásnál a sonka nem veszít a súlyából, hanem igazából több lesz, mert a pászlébe olyan anyagok vannak, amik azt segítik elő, hogy a hús megtartsa. Ezeknek a fogyaszthatóság ideje sokkal rövidebb, ezek főzve vagy félfőtt állapotba kerülnek a boltokba, ezek inkább szezonálisan húsvét környékén jelennek meg, és húsvét után el is tűnnek a piacról. Egy hagyományos eljárással készült sonkánál már a sózás során az induló tömegének körülbelül a 18-20%-át elveszíti. Füstölés végére már a 30-nál tartunk. Egy érett, mondjuk 2-3 hónapos sonka akár a súlyának a 35%-át is elveszíti. Ezért egy száraz, tömör, jól szeletelhető, kellemes ízű állagú sonkát kapunk. A jó és silány minőségű termékek közötti különbség könnyen észrevehető. Első és legfontosabb véleményem szerint az az ár. Mert nagyon gyanús lehet egy vásárló számára az, mikor egy sonkának az ára a megfelelő tőkehús árához képest kevesebb. Akkor az már elárulja azt, hogy valamivel ebből a sonkából többet csináltak, nem keveset. A másik dolog, amire figyelni kell, az, hogy a sonkának egy természetes füstszíne legyen, egy ilyen aranybarnától a sötét barnáig, sötét vöröses színe legyen, ne legyenek rajta szín megfolyások, már ebből következtetni lehet, hogy műfüsttel vagy füst festékkel lettek kezelve ezek a sonkák, szép egyenletesek legyen, tapintásra száraz, tömör tapintású legyen, és egybe legyen egy darab. Én azt javaslom, hogy kerüljék a kötözött, vagy a vákumcsomagolt, vagy a valahol formázott sonkákat, mert ezek valószínűleg több darabból, vagy alacsonyabb minőségű húsból készültek. Mikor az ember látja, hogy egy combnak egy része szépen megformázva, megfüstölve, az általában nem fog csalódást okozni. A jó sonkát sertéshúsból készítik. Az első combot többnyire egyben hagyják, míg a hátsóból többféle sonkát is készítenek. A sonkának több kaliberei vannak nálunk is, meg mások is körülbelül ugyanígy árulják. Vannak az egész úgynevezett paraszt sonkák, vagy paraszt lapockák, amivel kisebb. Ez ugye általában tartalmazza az egész combot a csülökkel, mangalica esetében a körömmel is. Ezen kívül forgalmazunk darabolt sonkákat, ami a comb darabjaira szedése után kerül bepácolásra. Ezek kisebb darabok, általában ezek szárazabb húsrészek, kevesebb zsírtartalommal, de lehet vásárolni füstölt tarjákat, füstölt lapockákat, füstölt csülköket, amik kicsit magasabb zsírtartalommal vannak. Főzésre inkább ezeket javaslom. A minőségi alapanyag választásán túl a finom húsvéti sonka titka a főzésben rejlik. Mi sonkáink, vagy a hagyományos eljárással készült paraszt sonkák főzésénél nagyon oda kell figyelni arra, hogy
Csak annyit főzzünk meg belőle, amit el szeretnénk fogyasztani. Ezen belül nagyon fontos, hogy egy napig áztassuk hideg vízbe, és utána hideg vízbe tegyük oda főni. A sonka mellé érdemes rakni egy-két vöröshagymát, fokhagymát, babérlevelet, és akkor a sonka a súlyából igazodva, ahány kiló a sonka, annyi órát érdemes főzni, és a főző vizébe hagyni másnapig kihűlni. Evel tudjuk elérni, hogy a sonka ne legyen száraz, szépen szeletelhető legyen a húsvéti asztalra.